Páskándi Géza. Nem igaz. Nem igaz, hogy a rács arabság, hanem az igás szolga szégyen, hogy csövön kopogsz, és ülsz a priccen, mert távírót se könyved nincsen az atomszázad közepében. Nem is a rácsban van a rabság, hanem az ember szégyenében hogy pokolra szállott az éden. Ki tudja, hányszor kaszabolt a kis zsupjaink a tatárhorda. Vityillónk omlott szellőtől gyakran, de áll időn át moccanatlan börtönök béna rendje. Nem is a rácsban van a rabság, hanem a gondolatban, belül, a szürke agyban, felismerés. Ó, már te lesz, hogy amíg vályogott vetsz, azt hiszed házad épül, ám de végül az is bitorló börtönöd lesz. Nem is a rácsban van a rabság, a kintiekre gondolásban, akik ölelnek és aratnak, nem a rácsban, hanem a gondolatban, hogy a rabok jaj, kint maradnak. Nem is a rácsban van a rabság, hanem hogy ember lehull, és így kell, hogy éljen szűkölve féljen munkátlanul, tunyuló észre s ölbetett kézre ítétetett ő, aki földből, Isten javából, izmos erőből, munkaporából úgy vétetett. Nem is a rácsban van a nem is a hajtépésben, céltalan sok lépésben, falhoz forduló imában, nem is a múltban és a mában, okoskodásban, a kerekben, nem is az idegeinkben, hanem az indulatban. Felugró vad tudatban, hogy jaj, az a boldog, aki tudatlan. Nem is a rácsban van a rabság. Nem a falakba vágyunkkal vésett nőalakba, hanem szép eszünk tengejében. E forog este, délben, és ez a bolyongás el se ül. Rabság helyett nem a szabadság, hanem a szebbnek tűnő rabság csalogat minket már csak egyedül. És a hitetlenség tengelyére, mint könnyű légy a lágy fogóra, ráragadunk, és nincs olyan óra, hogy ne dongnánk jövőtlenül.